Szeretettel köszöntök mindenkit ezen a különleges mai alkalmon. Megkülönböztetett szeretettel a művészeket és a tanítványainkat, akik eljöttek közénkre a jótékonysági koncertre. Köszönjük a Szent András kastély szervezését, ugye már a második jótékonysági koncertet ajánlják fel az orgonák felújítása javára. Mint láthatják a testvérek, éppen újító félben van az orgonák, több ütemben tudjuk ezt megoldani. Kívánom azt, hogy mindenki érezze jól magát, és a konferálók majd el fogják mondani, amit szükséges tudni, akár az orgonával kapcsolatosan a részleteket, illetve majd a műsorral, vagy a szolgálattal kapcsolatos részleteket is. Úgyhogy át is adom a szót akkor a konferálóknak. Nagy örömmel és szeretettel köszöntünk mindenkit, aki ma itt van velünk a jótékonysági koncert sorozat második napján, itt a református templom falai között, ahol most a zene, a hit és a segítő szándék találkozik. Templomunk jelenlegi állapotában 1844 óta az elcsendesedés, az imádság és a remény helye. Ma este ehhez a légkörhöz a zene is hozzájárul. A komoly zene egy olyan nyelv, mely szívünk azon részébe is eljut, ahova a szavak talán soha nem jutnak el. A mostani koncertünk nem csak zenei élményről szól, az este minden felcsendülő dallama emlékeztesse bennünket arra, hogy a tehetség, az összefogás és a szeretet képes reményt adni és segítő szándékkal párosulni. Szeretnénk jelezni, hogy adományaik a templom Angster orgonájának javítására és felújítására kerülnek felhasználásra. Ahogy ott a karzaton is láthatják, a munkálatok már éppen folyamatban is vannak. Az első fázisban a fújtató motorcseréje történt meg, és a mostani fázison dolgoznak a restaurátormesterek. Ebben a szakaszban az orgona teljes favász szerkezetének a szakszerű lecsiszolása és tisztítása megtörtént, és visszaállították az orgonát annak eredeti nemes tölgyfa színére. Az előző koncertünk alkalmával a nézők, hallgatók még láthatták a színkülönbséget az orgona között. Most talán onnan lehet látni, ami a mellette lévő számkirakó színe, az a sötét barna, olyan volt az egész orgona színe, és arról varázsolták át ők erre az eredeti tölgyfa színre. Egy pár érdekesség az orgonáról, hogy jobban megismerhessék. Az orgona 1886-ban készült Angster József pécsi orgona készítő műhelyében, és ez volt a 92. orgona az összesen 1311 elkészült orgonából. És ebből a 92-ből ez volt a 12., amelyet református templomban állítottak fel, és a 12., amelyik Tolna megyében szólalt meg. Tehát ebből is lehet látni, hogy a bölcsdejeknek mennyire fontos volt, hogy már korán orgonaszó kísérje az Isten tiszteleteket. És egy szomorú eseménye is van ennek az orgonának. 1916-ban 38 sípját elvitték háborús célokra, tehát nem arra használták fel, amire a mester készítette, és a mai napig ezt még nem tudták pótolni, ezt a 38 sípot, és most majd a felújítás alkalmával ezek is visszakerülnek majd eredeti helyükre. Nem azok, hanem a új sípok fognak visszakerülni az eredeti helyükre. És van még egy különlegessége a templomunknak. Itt a fölöttük lévő karzaton állt egy számkirakó,
hasonló stílusú, mint az, ami ott áll, csak sokkal nagyobb kivitelben készült el. És miért mondtam múlt időben, hogy állt? Mert most Budapesten van, a Budapesti Bibliai Múzeumban, ők kérték kölcsön egy kiállításra, és most másodikra megcsodálhatják azt, amit eddig csak a bölcskeiek láthattak itt a templomban. És visszatérve ugye az orgonához, szeretnék, hogyha ez a különleges, egyedülálló hangszer még hosszú éveken át szolgálhasson az Isten tiszteleteket és az ilyen zenei koncert alkalmakat. És ezúton szeretném megköszönni a szervezőknek a munkáját, hogy létrejöhetett ez a koncertsorozat, és a bölcskén megszervezett kamarazenei mesterkurzus 3 tanárának és lelkes diákjainak, hogy tehetségüket és idejüket ajánlották fel egy célnak az érdekében. És ahogy a Zsoltáros mondja, a 150. Zsoltár 3.-4. versében, amely az egyik legszebb bibliai rész a hangszerekről és zenéről, dicsérjétek őt hárfán és citerán, dicsérjétek dobbal és körtánccal, dicsérjétek lanttal és fúvolával. Kívánjuk, hogy a felcsendülő muzsika mindannyiunk számára legyen valamiféle üzenet, és ígyünk magunkkal ennek az estének az élményét. De most már át is adom a szót, utána a zenei szót a fellépő tanároknak és diákoknak. Sok szeretettel köszöntök én is mindenkit ezen a koncerten, a Bölcskei Kamarazeinakok és a Kamarakurzus tanárinak a nevében is. Én fogom ismertetni a koncertnek a programját, és hát akkor fel is konferálnám rögtön az első műsorszámot. Johann Sebastian Bach sakonyját hallgatjuk a D-moll hegedű partitából. Igen érdekes átiratban 3 grácsát fogunk hallani, 3 grácsára és egy csellóra. Előadják meg is Janka Lugmány Anna Dorina, Koppán Kata grácsán és Rózsa Rihárd csellón.
következő percekben kérem hallgassák meg ugyanennek a műnek az első tételét, tehát Johann Sebastian Bach D-moll hegedű partitájának az álmán tételét, előadja a Guglielmo Dóra hegedű.
Edzsebber jön Hüel, és Talára, Rózsarihár, mind a ketten csáv. A következőkben Igor Stravinsky Elégia című darabját hallhatjuk, előadja Rugmányon
koncert második felében visszatérünk Johann Sebastian Bach zenéjéhez, a Goldberg Variációk című darabját, illetve annak részleteit hallhatjuk vonós trió feldolgozásban. Előadják a kurzus vonós tanárai, Stankowski Eszter hegedűn, Mekis Janka gálcsán és Rózsa Rihárd csárdon.
sokféle zenével, és mindenki megtalálhatta benne a neki megfelelőt, amit a leginkább szeretette. Kívánjuk a művészeknek és tanítványainknak, hogy még sokáig ilyen és hasonló élményeket szerezzenek másoknak is, mint most számunkra is. 2 hirdető való van. Az egyik az, hogy szíven jótékonysági koncerten vagyunk, a jókedvű adakozott szereti és megáldja az Isten. A másik hirdető való pedig, hogy művészeknek és tanítványainak továbbra is az imateremben kis frissítő innivalók, gyümölcsféleségek és sütemények várják, tehát ha nem sietnek, akkor páratlanak át, és akkor még egy kicsit ilyen közvetlenebb formában is együtt tudunk lenni. És a bölcskéieknek természetesen ugye vasárnap Isten tiszteletet, úgyhogy szeretettel várunk minden bölcskéi Isten tiszteletet. Áldás, békesség, Isten velünk viszontlátás. Csak azt szeretném mondani, hogy pedig köszönjük a lehetőséget a kastélyban. Nagyon jól éreztük itt magunkat, és csak azt szeretném mondani, hogy holnap este lesz a kastélyban a kurzusnak a záró koncertje. Ha én azt tudnám, hány óra